Mira. Csak kis kekszt és szép reggelt kívánok mindenkinek! Ma egy speciális adás lesz, ugyanis Havasi Gergely Hafi Olimpia várományos kajakozóval fogok forgatni. Kipróbálom, hogy milyen a versenykajak. Hopp! Elmegyek vele egy szárazföldi edzésre, meglátjuk, hogy mennyire fogom bírni, amit csinál. Hívjatok, ha végeztünk. És utána megnézzük, hogy ő mennyire bírja, amit én csinálok, ifjú Robotime. Meggyulladt a zarnéta. Úgyhogy let's go, találkozunk a vizen. Mi van, Rike? Süllyedt a csili vonat? Várj, hozok egy hajót. Hafi, nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Köszönöm szépen, én is így lehetek veletek, nagyon örülök. Egyébként onnan ismerjük egymást, hogy mindketten az Everlastnél vagyunk, amit nagyon ajánlunk. Az első próbatétel, amit ki kell állnod, az az, hogy egy versenykajakba fogsz egyből, mindenféle előgyakorlat és próbálkozás is tapasztalat nélkül. Meglátjuk, hogy fogsz-e tudni kajakozni benne. Sose kajakoztam még, jól tegyük hozzá? Soha. Igen. Ezt szerintem ma sem fogsz, tehát ezt szögezzük le. Aztán egy konditermi edzésen fogunk részt venni, elviszlek egy kajakos, igazi kajakos kondira, úgyhogy meg leszünk izzadva keményen. Az frankó. Viszont utána én hívlak ki akkor egy challenge-re, és meglátjuk, hogy te mit bírsz a chiliből. Akkor lássuk, hogy csinálják a profik. Fikám, látom, elfáradtál. Voltam Amsterdamban, hoztam egy kis pörgetőt. Ne énekes, így kivök, mint az állat, ez jó lesz? Ez jó lesz, ez. Hallod? Ez csípni fog. Igen? Csípni fogod. De tudod, bírom a csípőst. Ha bár, hogy ne. Nem csíp, ne le. Ezt jól fog menni. Oh! Elkezded. Ugye? Jön a szaporra, egyből jobban fog sietni visszafele. Olyan a torkom, mint a hajószíne. Menjük! Rossz vizeken nevezel, nem tudtad, hogy egy erős paprikába kajakozok? Apukám, kihívás elfogadva, kint találkozunk. Én bírom a csípőset. Szép volt, szép volt. Értem, hogy egy piros paprikába nevezel, ez egy kicsit megnyugtat, de figyelj, ebben az esetben van nekem itt egy kicsit erősebb. Úgy szeretném végighallgatni az itinereket, hogy előtte ebből nyomtál egyet. De te is megnyomsz egyet, nem? Persze. Na viccel. Figyelj, igazából nagymamám konyhájába érzem magam. Eddig semmi extra. Az arcom ne téveszem meg, alapból ilyen ráncos vagyok, és szemembe süt a nap. Azt, hogy szaggatottan beszélek, az meg gondolkozok, már elfelejtettem, hogy kell kajakozni. Jó, király, szóval úgy kell kajakozni, az első legfontosabb, hogy a lapátot be kell állítani. Próbálj picit följebb nyúlni, úgy, és akkor ez a megfelelő beállítás neked is jó. Majdnem egy magasak vagyunk. Ja, ezt a vizet, ezt már ismerem. De viszont ezt a hajót még nem. Ez így igaz. Belelépsz az egyik lábaddal, a súlypont még mindig a jobb lábadon van. Megfogod elől a hajót, okay, hogy fixáljon, és lerakod a kezed. Innentől okay, kezdve a súlypont a kezeden van, belépsz a hajóba, beteszed a feneked, és még mindig támaszkodsz a stégen. Előre nyújtod a lábad, elhelyezkedsz, még mindig támaszkodsz a stégen. Okay. És onnantól kezdve már megfoghatod a lapátot, és megpróbálhatsz picit ellökni magad, és kajakozni, de szerintem eddig már nem biztos, hogy el fogunk jutni. Az Everlastos pólónak köszönhetően ez az erő. Ebben lesz az erő. Ez az erő átszállt most rád is. Oké, okay, szóval. Egy láb középen. Láb mindig a stégen. Úgy, támaszkodj előre, kezedre. Lépj be a másik lábaddal. Ez az. És próbáld meg fenekedet betenni a hajóba. Csücs, csücs. Hátra. Ez. Jó? Terület, amit milyen derekad van neked, te? Beton. Próbálj egyet. Hopp! Kifogott rajta az erős paprika. De milyen szakszerűen önti ki a vizet? Jól csinálod, tényleg. Úgy tudod még csinálni, tedd le a hajót a vízre. Itt, és borítjuk. Értem a... Ez egy kajakos kijön. Értem a praktikát. És már üres is. A few moments later. Egy láb, elején fogás, támaszkodás, másik láb. Oké. Okay. Two hours later. 3 weeks later. 6 months later. Na, kezd elmúlni a csípős hatás legalább. Én is térek vissza az emberek közé. 10 per hányas volt? Akkor 3. 3, jó. Ó, hosszú lesz ez a nap.
Nem, meg átöltöztünk, megszáradtunk. Sajnos igazad lett, tényleg nem kajakoztam egy rohadt métert sem. Figyelj, tudok egy jobb elfoglaltságot, inkább menjünk egyet kondizni, azt talán ismerős lesz neked is. Nem baj, de várlak szeretettel legközelebb is, meg fogod tudni tanulni. Jó, oké, jövünk még, most pedig akkor irány edzeni. Ciao. Oké. Na, megérkeztünk a második állomásunkra, ami nem más, mint... A Rikkel Csili vonata befutott ide a Koló telepre, ami nem más, mint a Kolonis György Vízi Sportközpont itt Csepelen. Remélem élvezni fogod, és sok sikert kívánok. Köszönöm szépen, meglátjuk, hogy mit bírok belőle. Okay. Has gyakorlattal fogunk kezdeni. Azt kell, hogy mondjam, nem véletlenül kockásabb az ő hasa, mint az enyém. Hogy érzed magad a harmadik kör után? Majd hívjatok, ha végeztünk. Viszont felváltva, tehát nyomás, húzás, nyomás. Mi ezt 10 körön keresztül szoktuk csinálni, most 5 körön keresztül fogjuk csinálni. Következő gyakorlatot láthatjuk, ez egy szűk hátizom gyakorlat lesz ülő pozícióban. Következő gyakorlat. Na záró akkor kint csinálni, hogy tiki-taki, én azt mondom. A híres tiki-taki? A híres. Csináljátok helyettem is. Számoljatok be, hogy mennyit csináltatok, mert úgy fogom kockásítani a hasam. Papi, nagyon szépen köszönöm. Közöm nincsen a kajakos edzéshez. Ezt még sejtettem előre is. De te hogyan látod a másik oldalra? Mikor először azt mondtad, hogy na nézzük meg ezt a kajakos edzést, meg akkor kajakozzunk és kondizunk, azért nem biztos, hogy arra számítottam, mint amit tapasztaltam. Tehát azért ez a Csili vonat eléggé végigrobogott gőzmozdonyként itt ebbe a terembe. Úgyhogy tényleg engem meg gratuláljak, nagyon király voltál, helyt álltál. És akkor most egy kis hazai pálya. Menjünk, együnk egy jót és jöhet a Csili. Azt mondta, hogy bevállalja, úgyhogy készen állsz? Erre nem lehet szerintem felkészülni. Nem, erre nem. Tehát ez izgalmas. 13 milliós kapszaicin kivonat is van a fűszerben, ami rá van rakva. Úgyhogy ez bizony bitang. Kijöntök ide egy pár szemet, a direkt azért majdnem a szalvétára, hogy nyugodtan tudjál befetetni. Választani. Mi van, hogy megeszek kettőt? Hát azt fogom mondani, hogy kemény tökű vagy. Jó, rendben. És ha egyből kettőt? Ha pláne. Jó, nézzük meg először. Ha egymás után eszel kettőt, az durvá. Igen? Az ma olyan lesz, mintha én elsőre megültem volna a kajakot. Jaj, az király. Igen. Azt megcsináljuk. Rike vagyok. Hafi vagyok. És ez itt a Csili vonat. Su, su. Jó étvágyat. Na kíváncsi leszek, hogy egészség. Egi. A csípőség legyen velünk. Ez még épülni fog. Jó. Bátor. Elkezdtem csukrani, borzasztó. Nem csodálom. Persze. Tudod, mi a baj? Kifújtam az orromon a levegőt. És most ott is csíp. És szerintem meggyulladt a zarvéta. 5 percig nem ihatok. Ha bírod. Ez jó. Ez nekem is csíp. Jól látod magad. Tök, hogy megültem a kajakodat? Aha, igen, megülted a versenykajakomat. Jó, kemény. De jó, nem? Nem. El tudod mondani most, hogy hogy kezdődött nálad a kajakozás? Bármit elmondok neked. Most kifújom az agyamat, jó? Úgy kezdődött nálam a kajakozás, hogy a Duna mellé költöztünk 11 éves koromban. Mindig is sportoltam. Nem tudom miért. Várni tettem volna, most nem ülnék itt. És elmentem a Dunára az új barátokkal, mondták, hogy mennek kajakozni. Mondom, ez micsoda? De jó, kajakozás. Nem bírom. Én is megyek kajakozni, ez jó lesz. És valóban örök szerelemmé vált. Ma már 18 éve űzöm ezt a sportágat. Sikerült magyar bajnoki címet.
korosztályos világbajnoki harmadikat elérnem, és 2018-ban az évegyetemi sportoló lettem, és nem hiszitek el, kezd egy kicsit múlni. Igen. A csípős hatás. Eljárt az idő. Hú. Gratulálok. Ez szép volt, apukám. Ezt így kell csinálni. Egy tejet. Én nem kérek, köszönöm. Akkor kedves egészségekre kiálltam. Szóval mind a kettőt te megiszod. A challenge-et. Köszönöm szépen még egyszer a lehetőséget, egy élmény volt. Ha ideig eljutottatok, ne felejtjétek el, hogy vannak a végén blooperek. Köszönöm szépen Hafinak, hogy elfogadta a meghívást, az evő lesznek, hogy összehozott minket. Van még egy csomó link a leírásban, kövessetek ott is, nem sokára találkozunk. Rike vagyok. Én Hafi vagyok. És ez volt itt a Chili Vonat. Su. Többszörös magyar kajak bajnoka, ázi nem jók. Na cső, mi a helyzet? Mégis csak úszik az a Chili Vonat? Ez is Chili Vonat, mi? Ja, úgy. Hülye halak, takarodó. Jövök. Mindenki el innen. Amilyen módon mozgatjuk itt a kilókat és a tömegeket, tehát itt forra levegő, és még forni is fog. Én készen állok, jó? Csináljuk! Engedjen be, mester! A következő évben páros megyünk, jó? Rike úgy, készülj arra, hogy kemény edzés lesz a télen, de jól fog menni. Benne vagyok. Ma egy speciál... újra! Nem kell ide, egy farcit inkább, gyere! Most már meg eszélyt! Mi a legkedvesebb emléked, amit a sportolói pályafutásodhoz tudsz kötni? Most, hogy nem ettem ki. Hát eddig nem kedves és jó emlék.